Ma egy olyan témába fogunk fejest ugrani, ami eddig még nem volt jelen a csatornán, ugyanis a Funwall-tól kaptam egy vadnyugati postahivatal moduláris készletet, eddig még a Western elkerült engem, úgyhogy most ideje fejest ugrani bele. A moduláris épületeket egyébként is szeretem, nemrég találtunk egymásra a Funwall-lal, és megkértek, hogy bemutatnám be a készletüket, ami egyébként most december közepén meg is jelent tudomásom szerint. Tehát mire ez a videó kimegy, addigra elméletileg már elérhető is a készlet. Minden készletük LED világítással ellátott. A dobozból láthatjátok azt is, hogy meglehetősen impozáns, tök jól néz ki, úgyhogy szerintem bele is vettem magam, én a magam részéről nagyon izgatott vagyok. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! A készletet hála az égnek eredeti dobozában kaptam meg, ugyanis gyönyörű doboza van, nagyon minőségi prémium hatást kelt. Az elején magával a postahivatallal, ami bele van egy western városképbe helyezve, a kis minifigurák sürgülődnek körülötte, még lovakat is kapunk, tök jó az egész. Egyébként a Funwall-nak több tematikája van, western, cyberpunk, steampunk, farm élet, középkor, stb. És például a western kollekciójukban, ha beléptek az oldalra, akkor van egy ugyanilyen városkép, és azon belül lehet kiválaszgatni a szetteket. Ez például tök jó, nekem ez nagyon tetszik. Látszik, hogy nagy figyelmet fordítanak az oldalukra is. Itt van a Funwall-nak a márkajelzése, egy kis mottójuk a Delight Day and Night, F944-es a termékkód, 1692 darabos a készlet, és 16 év felett ajánlott, hát valószínűleg a LED világítások beépítése miatt is. Itt van egy aranyos kis bélyeg, ugye postahivatalról van szó, egy vadnyugati bélyeg, ide is van írva, hogy Old West, 5-ös számú, és ennek a készletnek van egy kis sematikus rajza rajta. A doboz oldalain nem volt semmi, a hátulján pedig az eddig megjelent western tematikájú készleteket láthatjuk. Van ugye itt szalon, sheriff hivatal, középen a postahivatal, van egy kis üzletünk, egy vonat vasútállomással, és egy kis lovaskocsi is. Ezekből egy tök jó kis városképet lehet összeállítani. Most vettem észre, hogy a doboz alján bizony még láthatjuk a minifigurákat, és rögtön az is feltűnhet, hogy a Funwall egy kicsit más minifigurákkal dolgozik, mint a Legónál megszokhattuk. Egy picit kiszélesítettebb a fejek alja, olyan, mintha nagy lenne az álluk. Hát kíváncsi leszek rájuk élőben is. Minden esetre tök jól mutatnak ezek a kis postai dolgozók, egyéb karakterek. Dobozt kinyitva rögtön feltárul tartalma. Már ez is egy nagyon minőségi hatás kell. Ígérem, többször nem mondom el, de eddig le vagyok nyűgözve. Ki is pakolom a tartalmát. Összerakási útmutató. Ebbe a kis narancssárga dobozba lesznek a világítás elemei, Bricks Light Kit feliratot megkapjuk hozzá. Külön kis zacskók, egy kis útmutató, még csipesz is járt hozzá. Valószínűleg ez meg majd az elemtartó box lesz. Hát az acsikat én most innen nem szedem ki, de azt már látom, hogy van több 6-os, több 8-as, több 4-es, alszámozva vannak 8-1, 8-2, stb. Valószínűleg ugye az összerakás sorrendjében kell majd így haladni. A lényeg, hogy be vannak számozva. De azért az összerakási útmutatókban még pillancsunk már bele. Az elején ugye a doboz elején látott kép, annyi, hogy itt van egy kis QR kód, amit beszkennelve PDF formátumban is letölthetjük az útmutatót. A hátulja az tiszta fekete, egyébként a fekete háttéren a narancssárga feliratok tök jól mutatnak. Na lássuk, kíváncsi leszek, lesz-e valami extra benne. Igen. Wow, service card. Ha jól látom, itt az ügyfélszolgálati elérhetőségek vannak. Na, ez is egy tök jó extra. Van egy kis információ magáról, a Funwall cégről, honnan ered a nevük. 2014-ben alapították őket. Tehát már egy 10 éve piacon lévő cégről beszélünk, és ugye a világító brikkes projektekre szakosodtak, tehát a termékeik tartalmaznak világításokat. Hát komolyan mindjárt betoljok, még sztorit is írtak köré. Itt van a kis minifiguránk, a kis öreg anyónk, aki elmondja, hogy szeretne egy polgárháborús veteránról egy történetet elmondani.
aki évekkel ezelőtt érkezett ebbe a vadnyugati városkába, hogy új életet kezdjen. Nagyon jó, hogy ebbe a készletbe vannak ezek így belehelyezve. Hát ilyet se láttam még. Hank olyan lett, mint a városka apa figurája, rühelte a háborút, csak a békét és a stabilitást, az állandóságot kutatta, segített mindenkinek. A veterán karakterünk, ez a kis posta vezető karakter, úgy látszik az új életét elkezdte. Itt van Billy, a kis figuránk, egy híres kölyök, aki az utcákon nőtt fel, Hank magához vette, és végül ő egy kis ilyen postai futár kihordó lett, ő szaladgál a levelekkel a városban, és mindig bajba kerül. Mégis imádják. Itt pedig láthatunk egy karaktert, egy gonosz rossz arcút, aki mindig rosszban sántikál, és most éppen egy vonatrablásra készül. Ezek egy kis titkos sztorik itt bele vannak építve a készletben. Nagyon-nagyon tetszik. Gyanúm szerint itt viszont már, igen, kapunk egy listát arról, hogy mi van a dobozban. A brikkek, a LED lightning kit, a brick separator, tehát az elemszétszedő, maga az útmutató, egy kis szervizkártya. Itt van a világításhoz egy kis útmutatás, mi van a világításnak a csomagjaiban, hogyan kell használni az elemszétszedőt, rendkívül nehéz feladat, de egyébként hasznos, mert sokan nem tudnak róla, hogyan kell a csatlakozóból az elosztókat kihúzni biztonságosan, ugye a csipesz segítségével, hogy ne essen baja. További óvintézkedések, elembehelyezés, ha jól látom 3 darab 3-ás elemmel fog működni a box, hogyan bizonyosodjunk meg róla, hogy megfelelően működik a világítás. Itt pedig jön a minifiguráknak az összerakása, amik valóban egy picit máshogy néznek ki, az egész törzs, torzó rész, az teljesen máshogy csatlakozik. Van 4 darab minifiguránk, ha jól látom. Az F csomagban lesznek. Plusz a lovak, azokat ide nem mutatja. Hank, Billy, Martha és ugye a lovászunk. Most hirtelen nem is látom, hogy írta a nevét. Hát még a minifigura összerakást is tök részletesen megmutatja. Na, itt viszont már a 6. oldalon elkezdjük az első fázist. 1-es zacskó, F zacskó, 1-es világítás zacskó, ezek kellenek, idáig fogunk eljutni. Én az összerakás során ugyanígy fogok haladni, fázisonként be fogom mutatni, hogy addig mi készült el, hogy haladtam, így szoktam ezt csinálni. Még elnézek a végére, hogy hol ér véget az útmutató. Kaktuszokkal. Úgy látom, a 485. lépés a 336. oldalon, ez lesz az utolsó. És még itt láttunk egy kis útmutatást magáról a vadnyugati készletekről. Itt láthatjuk őket világítással. Ez nagyon jó ötlet, hogy sötét háttérrel jelenítik meg őket. A farm élet, van itt minden. Sajtkészítőüzem, traktor, baromfiól, retroházak, városi élet. Na, már így is szerintem elég idő eltelt a videóban. Nem húzom tovább az időt. Összerakom, láthatjátok majd a különféle fázisokat, utána pedig a kész modellt megnézzük együtt. Ne menjetek sehová! 1-es zacskó utáni állapot, elkészült az alapja az egész épületnek, valamint ugye a környezetének. Itt lesz az épület, és ugye ez a rész, ez a sáv lesz majd a környezete. Készen 4 minifiguránk, őket majd megmutatom később részletesen, viszont tényleg egyedi minifigurák, nem olyanok, mint a Legóé, de nekem mégis nagyon tetszenek. Elsőre picit furák voltak, de gyorsan hozzá lehet szokni. Tök jól belepasszolnak egyébként ebbe a vadnyugati környezetbe. Az épületen belül kellett már ténykednünk egy picit, elkészült egy kis asztalka, rajta könyvekkel, borítékokkal. Itt láthatjátok, hogy a LED világításnak már vannak szálai, lógnak össze-vissza, és itt van egy elosztó csatlakozó, amihez én már hozzácsatlakoztattam most az elemtartó boxot, azért, hogy megmutathassam ezt a kis lámpácskát, ugyanis ehhez már hozzá megy itt egy szál, és ha bekapcsolom, akkor bizony világítani kezd. És nagyon jó, mert a Funwall-nak vannak egyedi speciális brikkjei, amik direkt a szálak elvezetésére szolgálnak. Megmutatom ezt az egész szekciót a másik oldaláról is. Egyébként minden egyes elem printelt. A Funwall nem használ egyetlen egy matricát se, ez megint egy hatalmas piros pont. Tök jó, itt van egy kis pisztoly az oldalára fogadva az asztalnak, ott van bent egy szép csillogó kulcs, itt van egy kis szütyőnk, ez is egy egész kis polc szerkezet, szintén könyvekkel, borítékokkal, különféle bélyegekkel. Ha erről megnézzük, akkor látjuk ott bent azt a hatalmas
kulcsot is, ami ki tudja mit nyit. Konkrétan már az első fázis alapján meg lehet mondani, tényleg iszonyat részletes lesz, és eddig én a készleteknél általában óvatosan fogalmaztam, és azt mondtam, hogy szinte Lego minőség. Itt már most azt kell mondjam, hogy ez Lego minőség. Ezek a speciális LED brickek pedig hát le a kalappal a fanból előtt. A matricákat meg egyébként nem nagyon szeretem, úgyhogy a printert elemekért legalább 10 extra pont jár. Kész a 2 zacskó, lényegében erre a helyiségre kellett koncentrálni, ami egy irodaszerűség lenne szerintem. Ezen az oldalán kapunk ugye egy ablakot, ahol az ügyintézés folyik, itt egy kis lámpa, óra az ajtó felett, amit egyébként ki lehet nyitni kívülre. Ezek pedig valószínűleg postaládák, hogy ilyen levélbedobó nyílások lennének. Tök jól néz ki ez az aranyozott elemsor itt ebbe a sötét barna falban. Az Offering Money Orders feliratból én arra következtetek, hogy itt mindenképpen pénzt cserél gazdát, azért van itt elzárva az egész. Mondjuk akár kicsi széfek is lehetnek ezek, bár én egyelőre maradok annál a verziónál, hogy postaládák. Maximum nincs igazam. Ha benézünk picit a helyiségbe, találunk ugye egy széket, magát az ügyintézőpultot, amin van egy toll, már borítékok címkézve, a falon szintén lóg egy lámpa, abba is van világítás már vezetve, hátul pedig polcon további borítékokat, leveleket, papírosokat és elküldendő iratokat találunk még. És a másik oldalra is kaptunk még egy-két kis részletet, itt már elkezdődött egy falrész, kint van egy levél, ennek valószínűleg lesz szerepe, ez pedig le van deszkázva, ugyanis itt repedés van a falon, láthatjátok, és ezt megpróbálják itt egy deszkával eltüntetni. Az ilyen kis részletekért szeretek moduláris épületeket, meg ilyen készleteket építeni. És még kapcsolok nektek világítást, ugyebár itt volt ez a lámpa, és ide került egy lámpába a világítós elem, valamint ide ez a falra akasztható lámpásba, valamint még itt lesz majd hátul egy. Tadám! Gyönyörű szépen működik. Tök jó. Nagyon tetszik. Kész a harmadik zacsi, és ezzel együtt a postahivatalnak a földszintje is, körben állnak a falak, elhelyeztünk mindent. Még mielőtt a belső részt megmutatom, azelőtt közelebbről vegyük már szemügyre a bejárati oldalt, ugyanis ide is felkerült egy kis lámpás, és hogyha bekapcsolom, akkor tadám, az is világít. Valamint ez a kis hirdetőtábla, ez külön kis kedvencem, amin a városi híreket olvashatjuk el, láthatjuk, hogy évfordulója van a szalonnak, valamint valamilyen elveszett, majd megtalált tárgyról is olvashatunk. Az ajtó, az természetesen nyitható, és akkor be lehet menni a postahivatalba. Egyébként az ablakon keresztül is tök jól belátni, és ha bekapcsolom a világítást, akkor ugye bent is látszik, hogy feloltódott a villany. Magán a postahivatalon belül még annyi történt, hogy elhelyezésre került a lépcső, ami majd felvezet a felső szintre, valamint a hirdetőtábla belső oldalára fel kellett cuppantani egy térképet, ami a környéken elhelyezkedő postahivatalokat mutatja meg. Ja, és már is imádom az egészet, ugyanis láthatjátok, hogy kinyitható lesz a hátoldala, hogy bele lehessen tekinteni az egészbe. Ez egy nagyon-nagyon jó megoldás, és egy kis fogantyúval lehet ezt megoldani. Iszonyat kényelmes, nagyon tetszik. Kész a negyedik fázis, amiben már az emeletet kellett elkezdeni. Ez lesz a front oldala, ugyanúgy ezzel a sötét bordó, mahagóni színű deszkázattal van beborítva. Tök jó, hogy az ablakok közül az egyik bizony be van törve. Na már most az nem lyukas, de a mintázata az olyan, mintha be lenne törve, és ezeket az ablakokat egyébként ki is lehet nyitogatni. Hát az alsót az macerásabban, ugyanis ott egy könyvespolc van. A belső oldalon olyan nagyon-nagyon sok dolog még nem kapott helyet. Ha már vagy nyugat, ott van egy kis sematizált bikakoponyánk a falon, ugye az emlegetett könyvespolc. Itt ezen az oldalon láthattok egy képet a postahivatalról, ez egyébként maga a szett rajzfilmesítve. Kicsit meg is mutatom nektek közelebbről. Fölötte lesz majd a világítás. És a másik oldalon egyfajta hirdetőtáblaként szintén híreket látunk, demokrata jelölteket gondolom választásoknak. Van itt egy a nyugat fejlődik cikk, valamint ilyen aktuális tudnivalók. A világítást azt most ennél a résznél még nem tudom nektek megmutatni, ugyanis az egésznek az aljába van, látjátok, ide beépítve az a bizonyos csatlakozó brick, ami majd ráfekszik ide. Tehát összekapcsolódik majd a földszinten lévő elemmel, és így a földszinti fogja továbbítani majd
a jelet, az elektromosságot a felső szint vezetékéhez, ledjeihez. Kész az 5-ös fázis, most már elkészült a felső szint is, és be is kellett borítani. Itt nem tudom, hogy padlástér lesz-e, vagy egyéb. Így már jobban látszik a betört ablak is. Hát meg az is, hogy picit maszatosak, meg párásak az ablakok, de mindegy. Amit mindenképpen meg szeretnék mutatni nektek, hogy a hátsó rész az ugyanúgy nyitható, mint az alsó. Furcsa módon ide fordítva kellett behelyezni egy ilyen nagyobb faldarabot. Kíváncsi leszek, hogy itt lesz-e még valami. Ha ezt megfogjuk, akkor viszont szépen ki lehet nyitni a felső részt, és bele lehet tekinteni. Rögtön feltűnhetett, hogy itt a kinyitható rész belsejére kellett 2 ilyen újságot felfogatni. Nem tudom, hogy ezt így alulról felfelé lehet lapozni, azért így van feltéve. Tök jó kis részlet, hogy ezt se hagyták üresen. És ha bár még most sötétbe burkolózik, de nézzük már be kicsit a belsejébe is, ugye nincs még rácsatlakoztatva az aljára. Ezen az oldalon hátul bekerült egy óra ingával, ami egyébként balra-jobbra mozgatható. Itt van egy kis polc, alul egy viszkis üveggel, tányér sajttal, üvegcse, pohárka, középen egy asztal, könyvekkel, pennával, valamint egy telefonnal, és ugye fent a plafonon is lesz majd konkrétan világításunk egy csillár képében. Megnézzük azért majd ezt úgy is, hogy fel lesz benne kapcsolva a villany. És szépen egyszerűen vissza is csukható. A 6. fázisban lényegében már csak kívülről kellett csinosítgatni az emeleti részt, itt elől a homlokzati részt kellett teljesen feldíszíteni. Ez a szekció itt teljes egészében külön lett rápattintva, mert kapunk egy kis kerítéses, hát nem erkélyrészt, mert nem lehet ide kiállni, picit takarja az ablakot, így az alsókat nem is lehet kinyitni. Valamint itt van a postahivatal felirat, gyönyörű szépen printelve, imádom a printeket, itt egy picike kis logószerűséggel, 2 bikaszar között egy levéllel. Azt még nem tudom, hogy ez a rész egyébként lesz-e fedve valamivel, bár sejtésem szerint nem. Viszont kaptunk egy tetőrészt 2 oldalra, ilyen össze-vissza eszkábált, ácsolt, deszkázott tetők, viszont tök jó, hogy nem egyezik a kettő, mindkettő külön dizájnt kapott. Ugye ez az egyik, és itt a másik. Szinte észre se vettem, és a végére is értem a 7-es zacsinak. Igazából annyi történt, hogy megkaptunk előre is egy kis előtetőrészt, lépcsőt, valamint egy padot. Igazából ez ennyi, ha megnézitek közelebbről, de tök jó kis részletek vannak itt is, tehát a lépcső sem egyenes, az is már kicsit meg van törve. Valamint az előtetőnek a szerkezete is eléggé kobottas, megviselte már az idő. Meg ki tudja, hogy még mi. Az épület mellé kaptunk egy tök izgalmas részt, egy kis istállóval, ugye egy tetővel, ami felemelhető, van ment egy fehér paripa, előtte egy etető, vagy itató, van itt egy kis korlátrész, az nekem külön tetszik, hogy itt ezt a ajtórészt ezt így ki lehet nyitni, és van még itt egy extra, hát most nem is tudom, hogy szétszedjem-e, ezt visszacsukjuk, hátul, ha benéztek, van egy ládika, egy kis összetákolt ládika. Tudjuk, hogy a lovász, hát legénynek nem mondanám, a csávó, aki lovászkodik, az régen ugye rossz fiú volt, hát rablásokból szerezte a jövedelmét, és bizony abba a ládába el kellett rejteni 2 aranyozott elemet, azok 2 kis aranytömböt szimbolizálnának. Szerintem most ezt nem szedem ki, de megmutatom az útmutatóból a képet. Nagyon szét kéne szedni, le kéne a tetőt, a lovat kivenni, teljesen benyúlni, azt is szétbontani. Jó kis részlet, csak eléggé elrejtették. És arról se feledkezzünk meg, hogy nevet kapott a postahivatalunk. Mégpedig Nyugati Sólyom postahivatal neve, hát picit meg van már billenve ez a névtábla is, itt is van egy kis repedés, de azért még üzemel. Már csak egy zacsi maradt, még kicsit szépítgetjük a környezetet, úgyhogy már a kész modellel fogok jönni. Felépült a postahivatal, fantasztikusan impozáns készlet. Még mielőtt megnéznénk kicsit közelebbről, azelőtt írjátok már meg kommentben, légy szíves. Jött egy tipp ajánlás, hogy az összerakás fázisainak közé mindig vágjam már be az adott összerakási résznek a timelapse-ét. Szerintetek ez így működhet-e? Próbáljuk meg ezt a következő videóban. Osszátok már meg a véleményeteket hozzászólásban. A következő bemutató részben már azokra a részletekre nem fogok kitérni, amiket megnéztünk az összerakás során, mert voltak bőven, csak az újdonságokat nézzük meg, mi került hozzá az utolsó fázisban, a világítást, valamint azért modulokra gyorsan szétbontom, hogy láthassátok, hogy hogyan is áll össze. Na de nézzük meg közelebbről. Kezdjük meg a bemutatót 4 minifigurával.
őket még nem mutattam be egyesével részletesen, nem a Legótól már megszokott minifigurák, eltérnek, egyedi Funwall minifigurákról van szó. Itt van Hank, a postahivatal vezetője, Billy, a kölyök, a segédje, Martha, szintén ott dolgozik a hivatalban, és a névtelen, banditából lovászmesterré avanzsált fiatalemberünk. Ezeknek a figuráknak mind a torzója, mind a lába, mind a csatlakozásai, mind a kézfeje egyedi, nem olyan, mint a Legónál, valamint a feje is, és talán itt van az egyedüli negatívum, tetszenek a figurák, viszont ez az állkapocs szerkezet, amit mindegyik kap, ez a szélesített állkapocs, ez kicsit fura. Főleg a női karaktereknél. De magukkal, a mintázatokkal, a printekkel nagyon-nagyon elégedett vagyok, tök jól belepasszolnak ebbe a western közegbe. A postahivatal épülete pedig főleg kint kapott egyedi részleteket, valamint még egy-két tárgyat bent is el kellett helyezni. Itt van először ugye a terasz rész, amit már korábban megnéztünk, de jött ide egy kis kaktusz, egy kis pózna, van itt egy kis táska, zsák, itt is van egy láda, amin van egy kisebb kézitáska, vagy egy ilyen szerszámos ládaszerűség, virágok kerültek még ide fel előre. Ez nem tudom mi lenne, valószínűleg egy postaláda, egy kék postaláda. Itt ugye a nagyobb virág, egy-egy kiszáradt kóró, ugye csak egy vadnyugati környezetben vagyunk, bekerült még egy ló. Ezek a lovak tetszenek nekem, ha bár itt a hát részüknél ez az elvékonyított rész, ez egy picit furán mutat. Hátulra bekerült egy hatalmas kaktusz, ami majdnem a tetejéig él a postahivatalnak, és ide kellett felpattintani az elemtartó boxot. Tök jól el van igazából dugva ide a hátuljára, úgyhogy nem lóg ki egyik irányba se. És a tető se lett ám üres. Van egy fészkünk 2 tojással, az egyik rögzítve van, a másikat azt ki lehet venni, vissza lehet tenni, tök jó. A készlet alsó szintjére került be még 2 bónusz tárgy, mégpedig az egyik ez a szék, Hanknek a széke, és ide bekerült egy kis tolható kis kocsi, amiben borítékok vannak. Ez tök jó meg van csinálva, hogy közötte van egy ilyen kiemelkedő elemrész, és az megtartja, de egyébként ki lehet venni, fel lehet emelni, és vissza lehet helyezni. Előre is bocsi a kicsit szemcsésebb képért, valamint az árnyékért pont hátulról van így világításom, de a világítását a készletnek azt így szeretném megmutatni. Fel is kapcsolom nektek gyorsan. Hát az árnyékomban mutat egyébként legjobban. Szerintem ezzel is teljes mértékben elégedettek lehetünk. Tök jól működik minden világítós brik. Kint az istálló is meg van világítva, az alsó szint előtt is van a terasz részen, belül 2, valamint fent 2, egy oldalfali és egy mennyezeti világítás. Még kinyitottam hátul is, hogy belenézhessetek. Bár ezekkel a fénynyalábokkal nem tudok mit kezdeni, sajnálom, a mobil ennyire képes. Remélem, hogy azért nem túl zavaró, és ki lehet venni a részleteket, de mivel a világítás egy fontos része a készletnek, muszáj vagyok megmutatni, és szeretném is megmutatni. A részleteket már megnéztük mind az alsó, mind a felső szinten, de így néz ki megvilágított formában. Szerintem nagyon-nagyon-nagyon jól néz ki. És mivel alapból moduláris készletnek van tervezve, a szétszedése az elég egyszerű. Ezt a felső szintet tök egyszerűen le lehet pattintani. Ennyi. És ugye így már könnyebben be lehet tekinteni az alsó részbe, jobban lehet látni a kis részleteket is. De ezeket már megnéztük. Le lehetne pattintani a felső résznek a tetejét is egyébként, de az egy kicsit macerásabb, ugyanis van rácsatlakoztatva a mennyezeti világítás miatt egy csatlakozó, nem akarom, hogy véletlenül megszakadjon, valamint már ez a rész is eléggé egybefogja. Szerencsére a visszahelyezése sem nagy vasszizdasz, csak szépen ráhelyezzük, és ennyi. Fel is pattant a helyére. A készlet már elérhető a Funwall oldalán a videó elkészítésének pillanatában, de jelenleg még csak Amerikába és Kanadába szállítanak belőle, de szerintem már csak napok kérdése, és világszerte is megindul a szállítás, és ki lehet majd választani azt az opciót is, hogy Kínából ide is megérkezhessen a termék Magyarországra például, vagy az európai országokba. A linket a készlethez azért betettem már a videó leírásába, valamint a kuponkódot is hozzá a kedvezménnyel. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok rá lájkot, remélem a Funwall is elégedett a bemutatóval, és hamarosan, hát valószínűleg az ünnepek közepén, vagyis hát vagy Szenteste napján, vagy karácsony első napján pedig érkezem a következő bemutatóval, a karácsonyfával, ugyanis az fogja meghozni igazán a karácsonyi ünnepi hangulatot. Hát legalábbis remélem. Addig mindenki vigyázzon magára, jó készülődést!
Sziasztok!